Igaz történet alapján Afrikában járunk egyébként, ahol egy ilyen segélyprogram keretében az iskolákba elvitték a belső utazást. Mandla dacos, ellenséges és időnként kifejezetten erőszakosan viselkedő 14 éves fiú volt, aki annyit lógott az iskolából, hogy még mindig a 10 évesekkel járt egy osztályba. Mulasztásáért sokszor felelősségre vonták, és a törzsfőnök is gyakran megrakta, ami abban a törzsben elfogadott gyakorlat volt. A helyi rendőrség is többször is brutálisan megverte. Mandla végül egy bandához csapódott, ahol elkezdett cipózni és lopni. Kétségbe esett édesanyja, aki pedellus volt az iskolában, megpróbálta a lakásba zárni, hogy így tartsa távol a további bajoktól, de úgy tűnt, semmi sem segít. A célos dacát a fiú úgy viselte, mint egy páncélt. Nem izgatta semmi. Gyűlölte a hatóságokat, a tanárokat és minden felnőttet, beleértve a szüleit is. Gyűlölte magát, az életet. Nem volt könnyű eset. Jayshree, a tanárnő, aki a belső utazást odavitte, együtt érzett a problémás tinédzserrel, bár nem látott rá reményt, hogy Mandla akár segítséggel is be tudná hozni az iskolai lemaradását. Nem értette, mi zajlik a fiúban, de egy nap sikerült rábeszélnie, hogy tegyen vele egy belső utazást. A következő hetekben ezt további 3 követte. Az utazások során, ahogy Mandla a rétegeket egymás után lehántotta, világossá vált a probléma. Amikor a fiú még kicsi volt, az édesapja több szerelmi kalandba is bonyolódott, és ennek kapcsán számos házasságon kívüli gyermeke született. Ezek a gyerekek, akik még csak nem is voltak Mandla igazi testvérei, részesültek mindabban a figyelemben és szeretetben, amit neki kellett volna kapnia. A fiú rettenetesen dühös lett. Úgy érezte, hogy az apja megrabolta és elárulta őt. Valahogyan azért sikerült átvészelni ezt az időszakot, mert az édesanyja végig szinte szentként viselkedett. Ő volt a megtestesült jóság, és bár Mandla az apjának nem tudott megbocsátani, legalább úgy érezte, hogy az édesanyja pontosan tudja, hogy mi a jó és mi a rossz. Ez reményt adott a fiúnak, hogy talán létezik valami jóság is a világban, és valamiféle biztonság ebben a különben reménytelen és bizonytalan családi életben. Ám 10 éves korában az egész építmény összeomlott. Szentnek tartott édesanyjának kapcsolata lett egy férfival, és Mandla számára ez a világ végét jelentette, hiszen ha még a szentnek tartott édesanyja sem úgy él, ahogy helyes és szép, gondolta Mandla, akkor ez azt jelenti, hogy a világból kihalt a jóság. Ha pedig a szülei nem a tisztesség törvényei szerint élnek, akkor ezek a törvények rá sem vonatkoznak. Ettől a pillanattól kezdve minden tettével azt üzente a világnak, hogy csesszétek meg. Ha nincs helyes és helytelen, ha nincs többé jóság, akkor mi a fenének strapálja magam? Ha pedig a szabályok nem vonatkoznak rá, akkor minek menjen iskolába? Nem is szólva a házi feladatokról. Úgy döntött, hogy kívül helyezi magát a társadalmi szabályokon. Szükségszerűen csapódott idővel a többi szabályszegő gyerekhez, akik szintén nem hittek már a jóság létezésében. Ők is úgy gondolkoztak, hogy a szabályok fabatkát sem érnek. Utazása során Mandla végre kiengedte magából az apja ellen benne felgyülemlett irtózatos haragot. Üvöltve adott hangot őrjöngő dühének, amiért törvénytelen testvérei vannak, és megfogalmazta titkolt bánatát, hogy soha nem érezte, hogy az apja szeretné, vagy hogy jobban bánna vele egyetlen törvényes fiával, mint a többivel. Az anyjával is dühöngött, mert egy világ omlott össze benne, amikor neki is szeretője lett, és ezután többé már nem tudta, mi a helyes és mi a helytelen. Olyan harag tombolt benne, hogy többé már semmi sem számított. Amikor mindent kiadott magából, Mandla valahogyan megértette, amit 10 évesen még nem tudhatott, hogy milyen fájdalmat is élt át az édesanyja, hogy milyen szörnyű is lehetett neki, hogy nem szerette a férje. Milyen elárultnak érezte magát, és milyen sokat eltűrt a fia miatt. Megértette, hogy az édesanyja mennyire szerette, és azt is, hogy a kettejük fájdalma valójában rendkívül hasonló természetű. Végül meg tudott bocsátani az édesanyjának, ami a dac páncélján apró rést ütött. Ezen a résen át végre fény szűrődhetett be. 3 belső utazással és 6 hónappal később Mandla már mintatanuló volt. Jayshree arról számolt be, hogy minden házi feladatát megcsinálja, és egy osztállyal feljebb lépett. Édesanyja elmesélte, hogy a fia olyan figyelmes lett, hogy még időszakos munkát is vállalt, csak hogy anyák napjára ajándékot vehessen neki. Ott hagyta a bandát, nem szipózik,
és természetes jósága, amely mélyen elrejtve mindig is ott élt a fiában, újra átragyog a személyiségén. Jaycee segített neki, hogy a lámpaernyőt letehesse. Minden lehetséges. Mindannyiunk szívében, még a legelveszettebb, legreménytelenebb eseteknek tűnő emberek szívében is ott él a jóság, a nagyság.